Óbecsén vagyunk az Agropromet cég gazdaságában. Én Lakatos Zsuzsanna vagyok, növényvédelmi szaktanácsadó. 3 évvel ezelőtt a Morfo cég egy készítményt állított elő, Masca Universal név alatt. Ez a készítmény mentette meg a mi napraforgó magtermesztésünket a káros madaraktól, a káros varjaktól, mivel a kelési fázisban olyan intenzív volt a madártámadást, hogy úgy nézett ki, hogy 100%-os kár lesz. Viszont amikor mi lefújtuk az egész területet, valójában megmentettük a mi állományunkat. Úgyhogy azóta ez a készítmény, ez a Masca Universal a káros madarak ellen a termesztési technológia alapja lett, úgy a magkukorica, a magnapraforgó, a merkantil kukorica, a merkantil napraforgó termesztésében. Mi ezt 3 literes hektáronkénti dózisba szoktuk kijuttatni, a vízmennyiség a 140 liter a hektáronként, és valójában amikor a pre-emergence kezeléseket csináljuk, ugye, ahogy mi populárisan mondjuk, hogy a fekete permetezést csináljuk, akkor mindjárt összekeverjük, és akkor aztán kísérjük, hogy van-e esetleg probléma, de nagy örömünkre nem szokott probléma lenni, mikor alkalmazzuk ezt a készítményt, a Masca Universalt. El akarom mondani, hogy ezt a kis forgatást az én ösztönözésemre csináltuk meg, és a partnereink persze nagy örömmel megcsinálták.